Tisztelettel köszöntöm Önöket, kedves nézőink! Szubjektív című műsorunkat látják, amelynek vendége ezúttal Csorba Lóránt Lóci, a népszerű magyarországi Lóci játszik együttes frontembere. Szia Lóci, szeretettel köszöntelek! Szervusztok! Néhány nappal ezelőtt nagy sikerű koncertet adtatok Zentán, a középiskolások szín- és filmművészeti vetélkedője kísérő rendezvényeként. Hogyan éltétek meg ezt a koncertet? Hát ez egy angol kifejezés élve, Mama, I'm coming home, tehát én itt születtem Zentán, és ezért egy óriási érzés volt itt játszani, főleg olyan kiváló együttesek társaságában, mint a Sinsikaz és az Uprise, szóval úgy éreztem, hogy a három legjobb vajdasági kötődésű együttes egy estén léphet fel, hát a garantált teltház sem maradt el. Nyilvánvalóan nagyon sokan megkérdezték már tőled, de mennyire vagy mennyivel más érzés vajdaságban játszani? Hát ez most inkább a bandát kéne megkérdezni, mert hogy nekem mindig tele van a szívem örömmel, amikor itt lehetek. És hát a tegnapi nap fényében, hogyha visszagondolok, hogy a múlt héten, csak most jönnek elő az emlékek, hogy Szabadkán is megaludtunk, akkor ott is egy óriási buli kerekedett, ott találtunk egy pianinót, elkezdtünk zenélni, és a fiúkon is látszott mindenki, hogy valami ebből a vajdaság életérzésből azért biztos lecsapódik nekik is. Ugye az zentai koncert amellett, hogy a KSFV-nek a kísérő rendezvénye volt, a második nagylemezetek, a Krokodil című nagylemez első hivatalos vajdasági bemutatója volt. Mit kell tudni erről a nagylemezről? Hát elég sok infó van róla. Az egyik legfontosabb az, hogy január 1-én jött ki, 0 óra 1 perckor, tehát ezzel a 2017-es év első nagylemezeként tudtuk beharangozni, és az szerencsére miatt többen meg is hallgatták, nagyon jó visszajelzéseket kaptunk, például az nagyon jó érzés volt hallani, felhívott a Csíkzenekarból a Szabó Attila, és mondta, hogy szerint az elmúlt 5 év legjobb magyar lemeze, és hogy rongyosan hallgatják. Azt a családja azóta állandó Lóci játszik koncertlátogató, és úgy tűnt, hogy a közönségnek is tetszik. Az első lemez bemutatót, a hivatalosat, azt Budapesten az Akvárium Klubba tartottuk, ahol két nappal a koncert előtt már teltház volt, ez vagy 650 vagy 680 főt jelent, ami nekünk egy óriási érzés, mert játszottunk már teltház előtt, csak mindelő zenekar, és most mi voltunk a főzenekar, és ránk voltak ennyien kíváncsiak, és tényleg, ami 14 évesen megálmodik az ember, hogy amikor az első számát megírja, hogy akkor majd egyszer így fölmegy a színpadra, elkezd énekelni, és a közönség énekli vele, az most így megtörtént teljesen. Sok ember, nem is kellett énekelnem az egyik számot, hiszen az egészet leénekelték. Hát azért ez tényleg leírhatatlan. A lemezről egyébként annyi, hogy egy nagyon szinkron idejű lemez, úton útfélen íródott, és ezért sokkal rockosabb is, sokkal jobban együtt van, többen a gitárszól, meg jobban a banda összes tagja is most zeneszerzővé lépett elő, tehát minden számot részletesen megosztottam velük, és akkor úgy egyeztünk meg, hogy a felét a Lóci játszik, felét meg a Csorba Lóci jegyzi számonként. És a Nem táncolsz jobban, mint én, az az egyik ilyen előrehozott sláger darab, amit már korábban bemutattunk, de mellette 11 teljesen új szerzemény hallható, egy kivételével, ami a Hajat kakaó, ami egy régi kedvencünk volt, még duós formában a Szeder Szabó Krisztivel énekeltük, és most végre lemezre is került. Megfogalmazható az, hogy mi a közös ezekben a dalokban? Szerintem az mindegyik valami dilemmáról szól egyébként. Tehát mindig van az, és ennek talán a lexikonál is műved az annak jobb, amiben, hogy tényleg kinek jobb, aki hazamegy, lefekszik és holnap rendesen tud dolgozni, vagy aki teljesen részeg egész este, viszont rengeteg élmény éri. Tehát, hogy viszont másnap meg egy forintot nem fog keresni, sőt mindent elköltött már tegnap este előre. Szóval ez. És általában ilyen dilemmák vannak benne, úgy látszik, hogy ez engem most ez jellemez, hogy kérdéseket vetek fel, és kevés rá a válaszom egyelőre, mert hiszen megyünk, és egyelőre nagyon élvezzük, amit csinálunk. És zeneileg? Zeneileg gitárcentrikusabb, kevesebb most rajta a billentyű, és gyorsabb, tempósabb. Ez egy tempós lemez, többet is játszunk belőle mindig, most már a koncerten, mint az első lemezről. Hogyha össze kellene hasonlítanod az első lemezetekkel, akkor mennyire tapasztalható fejlődési ív a kettő között? Hát én merem remélni, hogy igen. Én úgy látom, hogy itt ez egy átgondoltabb lemez a Krokodil. Az elsőnél az volt, hogy tudod, mit tudom, tényleg 14 évesen írtam meg mondjuk az első dalomat, és ez 28 évesen került felvételre ez a lemez. Tehát van olyan dal, amit tényleg a 10 éves koromban írtam. Az Anna Maria, az például egy ilyen 1000 éve írtam, és az is rákerült a lemezre. Ezért ez inkább egy ilyen összefoglaló mű volt. Az első, hogy tudod, mind a sorozatoknál van az, hogy ez történt az előző részek tartalmában, na az volt az a lemez, és a mostani a Krokodil az pedig egy olyan, ami tényleg most jellemez minket, és ez tényleg teljesen mi vagyunk.
Említetted, hogy az első dalodat 14 éves korodban írtad, legalábbis ami rákerült a lemezre. Hogyan emlékszel vissza a kezdetekre? Fú, hát most pont keresgéltem felvételeket, mert indulunk egy versenyen a nagy színpadon, és oda kellett találni régi felvételeket, és találtam egyet, ahol 3 éves vagyok, de már van zenekarom, és a következő felállás zongora, dob, játéktrombita és teniszütő. És én teniszütőn játszom, és azt énekeljük, hogy hosszú az éjszaka, ne menjen még haza, maradjon egy kicsikét. Szerintem ez baromi szimbolikus. Tehát, hogyha összerakjuk azt, hogy most mit csinálunk, és mindig mi vagyunk az utolsók minden helyre, akik elmennek, és állandóan buli van, és állandóan csináljuk, és mindig úton vagyunk, és az, hogy tényleg erről énekeltem a 3 éves koromban, és már volt banda, sőt, trombitával, meg ahogy ezt elképzeltem, én úgy élem meg, hogy nagyon sokat fejlődtünk az elmúlt időszakban, és találtam olyan felvételeket is, ami, mit tudom én, 5 évvel ezelőttiek, de 15 évvel ezelőtt is már zenéltem. Gyakorlatilag állandóan zenéltem, amióta az eszemet tudom. Arra tisztán emlékszem, amikor 16 éves voltam, akkor bekerültem egy nagyobb együttesbe, akik tényleg turnézó együttes volt, mert előtte volt ilyen gimnáziumi zenekar, meg ilyen mindenféle jobbosságok. Sőt, az egy olyan zenekar volt, aminek több neve volt, mint ahány fellépése. Mindig a név a baj, és akkor ezért mindig változgattuk próbáról próbára gyakorlatilag. És akkor bekerültem egy olyan bandába, az volt a neve, hogy Műszaki Hiba, és akkor játszottunk a Bikini előtt, meg a Heaven Street 7-nel, meg a Hiperkarmával, mit tudom én. És nem, szóval nem, egyáltalán nem az én zenei világom volt, de izgalmas volt. És én voltam a legfiatalabb, és akkor tudom, hogy mindenki ott iszik körülöttem, meg a buszban megy a mókolás, én meg ott azért tanulom a törítém az áróra, hogy akkor jó, zentai csőt, és akkor tényleg, hogy ez zajlik. És akkor úgy megkedveltem az ízét ennek. Akkor csináltunk egy saját együttes, az ott nem volt, Grand Hotel Budapest, azzal is. És azzal szerintem, hát lehet, hogy pont 10 éve, de hát vagy 9 vagy 10 évvel ezelőtt játszottunk itt zentán a játékokon. És akkor álltam én először nagy színpadon életemben, mint én tényleg olyan nagyon, hogy a saját zenével is. Emlékszem, hogy úgy szólt a basszus, hogy mi a templom torony is beleremegett, és hogy ez az tényleg akkor úgy valami történt. És ami a legfantasztikusabb érzés az egészben, hogy a zentai koncert, ami most volt a Mojo-ban a múlt héten, olyan emberek is eljöttek, akik már azon a zentai fellépésen is ott voltak, és ez a szívemnek nagyon kedves. Hogyha visszatekintesz, akkor ezektől a kezdeti próbálkozásoktól milyen út vezetett addig a letisztultságig, ami a Lóczi játszikot jellemzi? Szerencsére nem hagytam ki egy lépcsőfokot sem, és ezért nagyon, nagyon értékelni tudom, vagy hát remélem, hogy eléggé értékelem, de úgy tűnik, hogy minden egyes sikert, ami ér minket, és gyakran el sem hiszük, hogyha valami nagy dolog történik velünk. Tényleg most kicsit ilyen szentimentális hangulatba kerülök ettől, mert tényleg az Oránnal beszélgettem valamikor, és mondta, hogy nekik a metróval nagyon hamar jött a siker, és hogy amikor kiment külföldre zenélni, akkor úgy állt, hogy hát na hát én vagyok az Orán, akkor és mondták, hogy nem, te senki vagy. És akkor újra meg kellett mászni azokat a lépcsőfokat, amiket átugrott, és mondja, hogy ezért tudja ő is rendesen értékelni azt, amit elért. És ez most nálam is így valahogy így alakult. Játszottam én egyedül egy szálgitárral a kiskocsmában, játszottam középkorú ilyen vállalatvezetőknek, úgyhogy rám se hederítettek, de akkor én mégiscsak valahogy sikerült megcsinálni a hangulatot. Játszottam basszusgitáron, gitáron, zongorán, én tényleg már mindent csináltam, és ezek az évek szerintem, és ez a felhalmozott tudás, illetve inkább egyfajta önbizalom, hogy bármi történik, én tudom, hogy fel fogom találni magam. Hogyha most kiraktok engem Kambodzsába egy gitárral a főtérre, akkor is meg fogom oldani a helyzetet. És ezért kisebb már a lámpaláz a fellépések előtt. De ha visszaemlékszel, akkor megfogalmazható az, hogy ezt a formációt mi hívta életre? Tehát mi volt az, amit közvetíteni szerettél volna általa? Igen, tehát amikor egyszergitároztam, mondjuk tehát a Lóczi játszik az egyszergitárral indult, majd a Szeder Szabó Kriszvei duóvá formálódtunk. Ez körülbelül egy 2 vagy 3 évet jelent a zenekar életében. És akkor az derült ki, hogy nagyon jók a számok, vagy tök jó, nagyon szeretik, vagy hát most igen, nagyon fantasztikus dalokat írtam, tehát hogy szóval, hogy a közönségnek, igen, és továbbra is keep on rocking. Nem, tehát hogy egy csomó jó visszajelzés jött már akkor is a dalokra, csak azt láttam, hogy mozgolódnak az emberek, sem tudnak rá táncolni, mert nincs dob, nincs basszus, tehát nincs mire bugizni. És akkor már játszottam egy másik együttesben, egy ilyen esküvői zenekarban, és ott a srácok, a barátaim, akikkel együtt zenélek, ők mondták, hogy Lóczi, én nem akarom erőltetni, de
szerintem király lenne egy zenekar, lenne. Én nagyon szívesen játszok benne, de hogyha nem engemet akarsz, akkor lehet más is. De hát, hogy én félek meg, hogy ez nem úgy fog megszólalni, mert mit tudom én. És végül az volt a megoldás, hogy lépésről lépésre haladtunk. Tehát először gitároztam, és hozzáraktuk a dobot. Sok prób, csak mi ketten. Jó, oké, az megtörtént. De az akkor úgy már megszoktam. Jó, akkor átadtam a gitárt valakinek, hogy ez játssza ugyanazt, mint eddig én hozzáraktam a basszust. Na, oké. Na, akkor most már egy ilyen rock trióként megvan, és így szépen lassan eljutottunk oda, hogy teljesen komfortosan éreztem magamat úgy is, hogy végre mindenki szól, végre buli van, bólogatás van, zúzás van, de a számoknak a mondani valója, a lényege az ott megmaradt. Mennyiben igényel másfajta hozzáállást, vagy másfajta felkészültséget az, hogyha egyénileg állsz a színpadon, vagy hogyha nagy zenekarral? Hát egyénileg játszani az olyan, hogy bármikor megállhatok, és bármilyen poén eszembe jut, akkor azt rögtön helyben meg tudom csinálni. Ennek megvan az előnye és a hátránya is, mert hogyha éppen nem kapom el a hangulatot, akkor össze-vissza játszok, és hogy nem jön be, tehát az nehéz, amikor nem jön be a poén. Akkor van három másik, és egyik sem működik nagyon, akkor zavarba jövök, és akkor te nem tudom, hogy mit kell pontosan csinálni, de az ötödik poénra jó lesz egyébként szerintem általában. Most meg hát van egy konkrét műsor, amit le kell játszani, de igyekszem mindig terepet biztosítani az improvizációnak, és ezért van olyan dal, amit egyedül játszok továbbra is. És számodra mennyire volt nehéz megszokni azt, hogy a szólóból együttesbe mentél gyakorlatilag vissza, tehát bele az együttesbe? Igen. Nekem tetszik az együttes azért, mert az van, hogy én alapvetően egy csapatjátékos figura vagyok, és az van, hogy most mind a hatan egy irányba húzunk. És én, amikor eltévedek, akkor a másik öt mutatja, hogy na, arra kell menni. És ez nagyon jó érzés, és azt is nagyon szeretem a fiúkban, hogy igazából nem is hatan, hanem kilencen vagyunk, mivel van egy állandó sofőrünk, egy állandó hangmérnökünk, meg egy állandó ródunk, aki jön velünk mindig, mindenhova. És ők annyira, az pont a napokban jöttem rá, hogy az engem fantasztikusan inspirál, hogy ők a koncert előtt mindent megtesznek azért, hogy tökéletesen szóljon, hogy jól álljon a cucc, minden rendben legyen, föl legyen húrozva, be legyen hangolva, minden működjön. És amikor fölmegy a színpadra, akkor nekem kutya kötelességem ugyanúgy mindent megtenni, hogy jól érezze magát az a akárhány száz ember, aki eljött, és ez engem teljesen beindít, és ezért szeretem a bandát is, mert tudom, hogy ez engem stenkel, szép magyar szóval élve, tehát hogy több erőt ad az, hogy hatan mutatjuk azt, hogy előre. Közben a nézőink láthatnak néhány képet az egyik videóklipetekből. Említetted a gondolatok fontosságát. Mennyire programszerűen működik ez nálad, vagy mennyire esetleges, hogy milyen gondolatok fogalmazódnak meg egy-egy dalban? Hát ezt a múzsa csókja. Tehát tényleg, amikor nincs egy ilyen kis 20 oldalas füzetem arról, hogy milyen gondolatok foglalkoztatnak, ez mindig a helyzet szüli, és azért különösen érdekes ez az egész, mert pont januárban volt egy olyan, hogy nagyon sokat dolgoztunk a lemezzel, hogy meg tudjon jelenni január 1-jére, gyakorlatilag tényleg az október, november, december az megfeszített tempóban stúdiózással és dolgozással telt. És akkor januárban, amikor ránéztem a gitáromra, egyszerűen hány inger kerülgetett. Én nem akartam látni hangszert gyakorlatilag, és azt hittem, hogy végre pihenni fogok tudni, és persze nem, mert ilyen feladat, olyan feladat, amolyan, és majd felrobbantam. És akkor lejöttem február 9-ig a születésnapomat megünnepelni itt Vajdaságban, és teljesen feltöltött. Mondom, na, oké, akkor ez így működik, mostantól ezt fogom csinálni. Kell 5 nap itthon, és akkor onnantól minden jó. És rögtön jöttek újra a dalok, jött minden, jött egy ötlet. Itt találkoztam valakivel beszélgettem egy jót, ő mondott valamit, elindult, és hát készül a harmadik lemez. Mondhatjuk azt, hogy ezek akkor teljesen hétköznapi dolgok, amikről szólnak a dalok? Igyekszem megfogni azt, amit látok. Tehát, hogy én szerintem annak nincs értelme, hogy arról beszéljünk, hogy és a lángolás, és távol, és tehát hogy ezek az absztrakt dolgok, persze tök szépen meg lehet fogalmazni azzal is, csak én nem vagyok akkora költő, hogy ezt elmondjam. Én inkább a hétköznapokban rejlő romantikát és furcsaságokat éneklem meg. A nyelv maga mennyire fontos számodra? Azért kérdezem, mert több interjúban is utaltál arra, hogy nem tartod igazán helyén valónak azt, hogy nagyon sokan angol nyelven írnak dalokat. A helyén való talán túl, egyszerűen én úgy gondolom, hogy legalábbis az én hosszú távú célom az, hogy írjak egy olyan slágert, amit 30 év múlva le fog játszani a rádió. Hogyha én ezt angolul tenném, szerintem tehát angol nyelven nagyon nehéz bekerülni a magyar kulturális örökségbe, ami végül is azzá tesz egy dal. Tehát, hogy most meghallgatnám, hogy ezen gondolkoztam, hogy 90-es évek közepén már voltak angolul játszó együttesek, és egy számra nem emlékszem közülük. Tényleg. Viszont a magyar nyelven meg
megérint, mert pont azt a gondolatot mondja ki jobban, mint amit én érzek. És én nekem ezért fontos az, hogy magyarul kommunikáljak, mert csak úgy tudok hitelesen és őszintén beszélni arról, ami érdekel. Ugye egyebek mellett filmelmélet, filmtörténet szakon is végeztél. Mennyire filmszerűek a ti dalaitok? Jó, ezzel még nem gondolkoztam. Hát annyiban filmszerűek, hogy gyakran felépíthető egy történet belőle vagy benne, és gyakran képszerű is a leírásmód, de nem, ez megállja a helyét, igen. Szerintem lehet, hogy elég filmszerűek ezek a dalok. És az megfogalmazható, hogy mitől működnek? Fú, hát hogyha tudnám, akkor lenne sokkal receptet. Sikeresebb lenne, nem. Akkor valószínűleg, tehát ez ilyen, nincs recept, ez mindenki tudja, a Paul McCartney se tudja, hogy kell dalt írni. Ír borzalmas dalokat is, közben meg 82 világslágért. Egyszerűen én most ott tartok, hogy a hitelesség az biztos fontos. És abból nagy baj nem lehet, hogyha hitelesen írsz dalt. Hol helyezed el magatokat a magyarországi zenei palettán? Képzeld, pont voltam egy ilyen külföldieket is, egy ilyen európai önkéntes programban, ahol külföldiek is voltak, és én voltam az egyik előadó mind ilyen, hogy hogyan nézzünk szembe a félelmeinkkel, tehát így erről volt szó, és hogy akkor én hogy álltam ki zenészként, nem tudom én, és kérdezték ott a észtek pont, hogy mégis hogy kell elképzelni a Lóci játszikot, hogy ez mi. És mondtam, hogy hát így gondolom, így valószínűleg Magyarország mondjuk top 30 együttesében benne vagy. Komolyan, hát ez tök nagy dolog. Most nagyot mondtam? De nem, mert végül is, hogyha megnézem, hogy ki mennyit játszik, vagy így mekkora reputációja van, hány helyre hívják, fesztiválok, akkor szerintem a top 30-ban mi ott vagyunk. És ez elég király dolog. És nemrég fonogram díjjal is jutalmaztak így benneteket. Igaz. Ezt hogyan éltétek meg? Hát alig hittük el. De tényleg, elmesélek egy rövid történetet, úgy van, hogy a Bagosi Brothers Company-val, akik erdélyiek, velük voltunk turnézni az ősszel, és nagyon fantasztikus volt összes állomás, nagyon szerettük. Sőt, most még múlt héten Szegeden is játszottunk egyet, és mellettem ültek, és én meg voltam róla győződve, hogy ők fogják nyerni az év felfedezettje kategóriát, hiszen tényleg fantasztikus lemez tudtam a magam mögött, meg egy nagyon jó évet, és megjegyeztem magam, hogy mellettem ült a Laci, hogy majd amikor bemondják, hogy az év felfedezettje, Bagosi Brothers Company, akkor én fölállok, és megölelem a Lacit, hogy legalább addig a tévében legyek, amíg, tehát hogyha már eljöttünk ide, tényleg egy olyan sarokban ültünk, ahogy kb. Fény sem volt rajta, szóval teljesen esélytelenek. Maximális nyugalmával, abban a szempontból, hogy jó helyen ültünk, hogy mindig onnan hozták a piákat, és akkor lehetettünk venni egy sört vagy egy üdítőt, és tudod, és akkor mondják az év felfedezettje, pedig Lóci játszik, rémület, sok, fölállunk, elkezdek menni a színpad felé, és bekapcsol egy program, hogy megölelni a Bagosi Lacit, és visszafordítom, és elkezdem ölelgetni a Bagosi Lacit teljesen értelmetlenül, hogy mondta, hogy oké, haver. És akkor felmentünk, és hát így remegett a lábam. És annak viszont külön örülök, hogy mert tudtam, hogy itt a tévés közvetítő, ugye, és hogy Vajdaságban is sokan nézik, és hogy sikerült külön megköszönnöm a vajdaságiaknak, mert tényleg nagyon sok erőt adtak ahhoz, hogy ezt végig tudjam csinálni, és eljussunk idáig. És utána pedig a Kis Tibi mondott egy jót, hogy két dolgot kell megnyerni, az év felfedezettje, meg az életműdíjat. Közöttem mi történik, az mindegy. Egyébként mennyire fontosak számodra vagy számotokra a szakma visszajelzései? Nyilván a közönség visszajelzései fontosak, hiszen nekik csináljátok azt, amit csináltok. A szakmáé mennyire? Mi szerencsére olyanok vagyunk, akik úgy veszem észre, hogy viszonylag szeretnek minket. Tehát, hogy eléggé bonyolult, vagy jó értelművet bonyolult a zenénk ahhoz, hogy ne lehessen rajta fogást találni, úgyhogy hát ez egy háromakkordos kis semmi. Vannak hiányosságaink, persze például az énekhangon, vagy vannak, hogy az egyik szóló nem a legjobban sikerült, de alapvetően szakmailag mi felkészültek vagyunk, úgy érzem. Sokat is játszottunk együtt, és sok dalt is írtunk már. Ezért, amikor kapunk egy ilyen visszajelzést, ez azt jelenti, hogy na, itt se vagyunk eltévedve valószínűleg. Ez sokat jelent. Érintőlegesen említetted a nagy színpad projektet, mit kell erről tudni előjáróban? Hát szerintem az lehet az a lépcsőfok, amit hogyha meglépünk, akkor tényleg nincs más hátra, mint a 60 évnyi közös zenélés a jövőben. Ez egy olyan lehetőség, hogy különböző együttesek, akik már tartanak valahol a pályájukon, de kéne egy kis löket,
nekik adnak egy kis média nyilvánosságot, felléphetnek itt, és 8 zenekar közül 3 bekerül a döntőbe, ahol holland fellépést, Sziget nagy színpadot, illetve Volt nagy színpadot is lehet nyerni, klip meg ilyenek mellett. Ez nekünk azért lenne nagyon fontos, mert hogyha tényleg, tehát egyik fő álmom teljesítene azzal, hogyha tényleg a Volt nagy színpadon lehetne játszani, pont a Linkin Park előtt egyébként nagyon, nagyon vicces lenne, és ez egy ilyen klasszikus szavazós módszerrel történik. Felét a zsűri válogatja, tehát a szavazatok felét a zsűri adja, felét meg az emberek, és ezért most kitaláltunk mi egy ilyen krokodiller rendszert, ahol különböző nagyvárosokban elhelyezünk krokodillereket, akik segítenek minket ebbe szavaztatni, meg kapnak ilyen kis kezdőcsomagot, amiben be tudják vinni a rádióba, meg ilyesmi, és hogyha minden kapnak mellé egy ilyen kis x-elős helyet, hogy kell, miket kell teljesíteni, és hogyha ez megvan, akkor utána eljönnek velünk nyáron egy ottalvós koncertre a Velencei tó partjára, ami csak nekik is csak külön fog szólni. És további, amit még tervezünk, hogy helyeket is megkérünk arra, hogy népszerűsítsenek minket, és van pár olyan klub, ahol szívesen járunk, és mindig ott vagyunk Budapesten is, de szerencsére már Vajdaságban is, ezért például a Szabadkai Cortex, ők abszolút segítségünkre lesznek ebben. Ezen kívül mik a további terveitek? Hát, Wembley, nagy színpad. Nem. Én most egy jó focistaként a következő meccset látom csak, az pedig egyébként a Budapest Park nyitó hétvégén lesz pont a Ruzsa Magdival, ami szintén különleges élmény, hiszen még nem, bár mind a kettő vajdaságiak vagyunk, de még nem zenéltünk együtt, és ezért az szerintem egy különleges élmény lesz, utána lesz ez a nagy színpad, és szerencsére most már látszik, hogy a nyári fesztivál szezonban is van olyan, hogy egy hónapban 16-ot játszunk, és az király, az nagyon jó. Ezért csináljuk, hogy játszunk. Nyilván korai még a kérdés, de új dalok, új lemez esetleg? Mondom, már van 2. Illetve pont tegnap azon gondolkoztam, hogy amikor múlt héten játszottuk a Cortexben, akkor az egyik, ott volt egy zongora, és na, akkor eljátszunk egy új szerzeményt, és nagyon tetszett nekik. Szóval érkezik, hát ha nem is idén, de jövő év elején mindenféleképpen. Január 1-én. Hát remélhetőleg, igen. Köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk, további sok sikert kívánok neked, mind a zenekarnak. Köszönöm szépen. Önöknek pedig, kedves nézőink, köszönjük a figyelmet, köszönjük, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra!